Bár Magyarország a sportolási mutatókat mérő felmérésekben nem igazán teljesít jól, a szabadidős sportos rendezvényekkel kapcsolatban nincs okunk panaszra. Hazánkban is népszerűek a futófesztiválok, szabadidős sportnapok, családi rendezvények, céges sportnapok. Hosszú tradícióra tekint vissza a Kihívás napja sorozat, és több nemzetközi érdeklődés kiváltó rendezvény is lebonyolításra kerül évről évre. Legnagyobb hungarikumnak talán a Balaton átúszás tekinthető. A verseny nagy múltra tekint vissza, azonban jelenlegi formáját 1983-ban nyerte el. A vállalkozó szelleműek azóta vághatnak neki a Révfülöp és Balatonboglár közötti 5200 méteres távnak. Az idei évben 7258-an teljesítették a távot, de volt, hogy több mint 10 000-en vágtak neki a Balaton átúszásának. A klasszikus szabadidősport rendezvényeken túl új trendek is meghonosodni látszódnak hazánkban. A legújabb őrület a brutálfutás, ahol a több kilométeres távot változatosabbnál változatosabb akadályokkal nehezítik, így próbálva vonzóvá, érdekesebbé tenni a mozgást. A következő megmérettetés keretében a magyar sport mekkáját, a Puskás Ferenc stadiont és környékét ismerhetjük meg más szemszögből. De inkább beszélnek helyettünk a képek, és nézzük, hogy néznek ki az óriási játszóterek. Az egyik legújabb kezdeményezés a Mozgás éjszakája, mely meglehetősen jól debütált. Az Országos Egészségfejlesztési Intézet által életre hívott program mellett minden sporttal foglalkozó magyar szervezet felsorakozott, köztük a Magyar Olimpiai Bizottsággal és a Testnevelési Egyetemmel. A rendezvény arra kívánta felhívni a figyelmet, hogy a rendszeres mozgás a testnek és a léleknek egyaránt szükséges. Az üzenetet első alkalommal 15 000 résztvevőnek sikerült közvetlenül eljuttatni. Az ehhez hasonló rendezvények talán segítenek abban, hogy az itt tapasztalt élmény hatására a mozgás az emberek mindennapjainak részévé váljon.